Nagyon csöndben vagy, Jani. Koncentrál. Úgy ízad a szalon, nem? A melegbe. Igazi. Nordi örül legalább. Rá. Jani, bejöttem még egy ilyen pillanatra elesték. Sanyikáig elmentek. De így írtál? Vagy most gondolták nem magukat? Szerintem... Elejtettek? Így akartak már. Ja. Ahogy készültek. Tágők a földön. Hát én sem sokat készültem. Itt kell ide készülni, nem? Azt a kulfűt bombották, hoztam lyukát. De a tetejét az hasítsba az erdőbe vele. Olyan rákeltő. Fogzdarab. De milyen finom? Vagy csak farag le róla a bőrt, hát azt nyomjad befelé, semmi baj nincs. De orálisan. Ez az a híres kolbász. Kér valaki szalonnát, mert ide leraktam egyiket. Megkóstolom, mert vaslovas.hu egész erről zeng. Melyikről? Ja, Arról a kolbiról. Jani kolbászáról? Imre. Ja, Imre, bocs. Ott vágják neki, bazd meg, feketén a helybe. De hol laksz? A helyi dökkült mellett vagy? Honnan veszed a piacon? Kitől? Mit? Berényektől ezt a hatni? Nem, boldogja. Nekünk is honnan van. Nekünk is boldogja. Elég boldog vagyok, hogy Most vettünk 10 kiló fejeket. Boldogi kóbász. Na, akkor megvan. Tavaly volt, amikor a rendőrök keresték a 30 darab sertést a dökkútba. A dökkútba bevágták a 30 sert, és reggelre eltűnt mind. Ez is jó, mert te hova pirítod ezt a szalonnát? Boldogi kóbász. Az! Ez jó már. Te tudod. Ez már jó. Hátulját egy kicsit, na. Ez jó. Akkor te túl. Túl, úgyhogy. Jani, nézze meg a túloldala, jó? Szerintem már jó ez. Göröckut olvastátok? Igen. Hogy kész van szegény? Ja, izél, a humorista Pista. Igen, nem is elkapta valamikor. Úgy szerettem, amikor ő nyomta a közvetítéseket, MotoGP-t. Nagyon jó Izé volt neki hasnyálmi, nyomta. De most hasnyálmi. ráadásul nem is kemozhatják, mert annyira gyenge. Hát az kész van. Szerintem kész lesz. Hamar elmegy. Olyan, bárd meg, jó emberek, hogy elmennek. Ugye lehet csak a bírskod nézni, ami nem lesz probléma az ebbet. Igen. Megoldottad, hallod? Igen, így kellett. De még két kis golyócska így léptek, de ez milyen aranyos így? Azt a Csernobilos vírus. Gyere, elsőbséged van. Jobbról vagy. Elsőbséged van.